Tisztelt meghívottak, leendő díjazottak, kedves barátaim! A rendszerváltás óta nem volt olyan aktuális a sajtó szabadságáról beszélni, mint most. Olyan jogról beszélünk, amely történelmünk hagyományában eredeztetik. 1848 egyik leghatározottabb követelése a regnáló hatalommal szemben az volt, legyen szabad tájékoztatás, legyen szabad a sajtó. Aki a szabad sajtót követeli, az egyben a szabad hazát követeli. A szabad sajtó nem az állam, nem a kormány ellensége, hanem a demokrácia védőbástyája. Az elmúlt bő másfél évszázadban sokszor voltak olyan kormányok, amelyek látszólag ünnepelték a magyar szabadságharcot, a márciusi ifjakat, de napi tetteikben gyalázták annak eszményét. Most ismét olykorban élünk. A magyar miniszterelnök holnap diktatúrákra hasonlatos módon államilag toborzott diákok között kívánja elmondani ünnepi beszédét. Közben a polgároktól beszedett adóból hazug lakánymédiát kíván építeni. 1848 szellemének arcúcsapása évek óta zajlik hazánkban, és a szabadságharc egyik legnagyobb óhajának, a sajtószabadságnak az eltiprása alig leplezett kormányzati szándék. A sajtószabadság és 1848 etoszának újbóli meggyalázásának vagyunk tanúi. Sajnálatos, hogy éppen holnap, március 15-én kapcsol nagyobb fokozatra a hatalom, amikor beindul az állami propagandagépezet. I. és Gyura így ír Petőfiről. Petőfi mindnyájunk rokona. Alig van magyar anyanyelvű ember, akinek szívében ne fészkelte volna be magát. Csak nem úgy, mintha vérségi közünk volna hozzá. E rokoni köteléket vállalva mondom határozottan, cinizmus az Orbáni propaganda tévét Petőfi nevével illetni. A kormány ezzel persze nem csak a költő nevét gyalázza meg, de meg akarja vezetni az állami média nézőit is. Megsérti a magyar sajtó rengeteg kitűnő képviselőjét, azokat, akik az elmúlt negyed században igen sokat tettek azért, hogy megismerhessük a magyar valóságot. A rendszerváltás környékén a magyar televízió, a magyar rádió ma már elképzelhetetlen módon egy-egy műsora valódi eseményszámba ment. A napzárta, vagy akár a 168 óra műsorfolyama a szabadság hírnöke volt. Mára az állami pénzből működtetett hírszolgáltatás, a cenzúra és a hírhamisítás szinonimája lett. Szerencsére a hazudozás, az öntömjénezés, a valóság elhallgatása nem téveszti már meg a polgárokat. Egyre többeknek van elegük az 1848 szellemét, a magyar progresszió minden elemét tagadó kormányból. Tudjuk, a polgárok változást akarnak, és a változást el is érik. Ahogy elérték a változást Újpesten, elérték Veszprémben, és úgy hiszem bekövetkezik Ajkán, Tapolcán, Sümegen, mert akárhogy is, költő szavaira élve, azért a víz az út. Tudjuk, az egyre erősebb támadások ellenére mindig lesz szabad sajtó, mert mindig lesz szabad gondolat. Köszönhetően önöknek, köszönhető minden egyes médiában dolgozónak, aki hű akar lenni, hogy az ő célja közvetíteni, bemutatni azt a sokszínű világot, amely a hazában és amely körülöttünk van. Felháborító és egyben elkeserítő, hogy a közpénzek nem a közszolgáltatást szolgálják, de tudjuk, hogy legkésőbb 2018-ban olyan magyar köztársaság lesz, ahol szabad a sajtó, ahol a közmédia valójában közszolgáltatást vett végül. Kedves barátaim, az önök jóvoltából Magyarország meg annyi állampolgára megismerheti minőségében más, megnyilvánulásaiban hiteles sajtómunkát.
Különböző hírportálok, nyomtatott folyóiratok, heti és napilapok, nem állami televíziók és rádiók munkatársai sokszor igen nehéz munkakörülmények között dolgozva rengeteget tesznek azért, hogy jobban megismerhessük a mai magyar valóságot és azt a világot, amely körbevesz bennünk. Köszönet érte mindenki. Engedjék meg, hogy idézzek egy márciusi ifjút, Vasvári Pál, egy nagyon fontos megállapítását. Szabad sajtó nélkül a közvéleménynek uralkodni nem lehet. Hogyan fejlődjék ott hatalmassá a közszellem, hol annak forrása betömetik, eltemettetik. Ami a beszédre nézve a nyelv, az a gondolatra a sajtó. Mi emlékszünk 48 3-as jelmondatára. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Ma a közvélemény, a közakarat elnyomás alatt van. Az egyenlőség, a szabadság és a testvériség pedig fájóan hiányzik számunkra. Mindegyiket igyekszik elfojtani a kelet felé kacsintó, a teljhatalmat építő, a kifosztó és a kizsákmányoló Orbáni akarat. A 12 pont szellemét és követeléseit naponta sérti meg a Fidesz kormánya. Az a kormány, amely szabad sajtó helyett hazug propagandát tartja kívánatosnak, az a kormány, amely számára a közös teherviselés annyit jelent, hogy a magyar nép közösen viseli uralkodásuk terheit, és el kell nézze pofátlan uritálásokat. Nekem itt ma a Magyar Szocialista Párt elnökeként fejet kell hajtanom, és büszkének kell lennem egyszer. Fejet kell hajtanom mindazok előtt, akik a mai kor kihívásai közepette is egyeduralkodási szándékát nem titkoló kormányzat működése közepette is képesek kiállni az igazukért. Képesek ezt novellákban, regényekben, publikációkban, híradásokban megtenni. És büszke vagyok arra, hogy a baloldal a 48 3-as jelszavát újra magáénak érzi. Mind a 106 településen holnap a szocialisták fejet hajtanak. A márciusi ifjak a szabadságharc hősei előtt, és emlékeztetni kívánnak mindenkit, hogy kell legyen egy olyan haza, amelyben a testvériség, a szolidaritás és az igazságosság mindannyiunké. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza!